Lizicai Márk vagyok, a Mosonmagyaróvári Kossuth Lajos Gimnázium biológia és kémia szakos szaktanára. Diplomámat az Eötvös Loránd Tudományegyetemen szereztem 2022-ben. Első tanítási gyakorlatomat az Elte Radnóti Miklós Gyakorló Gimnáziumban töltöttem, ahol módszertani sokszínűségemet Albert Viktor tanár úr mentori segítsége mellett gyarapíthattam. Ezt követően helyezkedtem el egykori iskolámban, ahol immáron a harmadik éve tanítok biológiát és kémiát is. Az idei tanévben érettségizett az első csoportom, akiket emelt szinten kémiából készítettem fel fakultáción, de emellett ebben a tanévben biológiából is 2 emelt szintű csoportot is tanítottam, összesen 29 órában. Végzőseim nagyon szép eredményekkel zárták tanulmányaikat, 4,5-ös átlagot értek el. Diákjaim között többen is felvételt nyertek az orvosi, állatorvosi vagy éppen biológusi képzésekre, de nagy büszkeséggel tölt el, hogy egy kémia tanár jelölt is megkezdi tanulmányaim végzőseim közül. Tanítványaim az idei tanévben is nagyon szép versenyeredményeket értek el. Többek között az Oláh György kémia verseny országos 3. helyezését ért el egyik tanítványom, valamint a Kontra József kémia verseny országos döntőjén 2., 5. és 7. helyezést is értek el diákjaim. Nagy hangsúlyt fektetek az önálló kutatásokra alapuló versenyekre való felkészítésre is. Több diákcsoporttal is foglalkoztam, akik az idei évben telepi kutatómunkákat végeztek, például inváziós halfajokat, vagy éppen egy jelzőrák terjedését vizsgálták a közeli folyókban. A kutató diákjaim közül a Klavai József Országos Környezettudományi Diákkonferenciának az országos első helyét érte el egyik tanulópár, míg a Tudományos Diákkörök Országos Konferencián is több nagyon szép országos helyezés született, sőt az egyik kutatópár tovább jutott a nemzetközi döntőre is. Pedagógusi munkámat hivatásként élem meg, ami szervesen átszövi mindennapjaimat. Azon szerencsés emberek közé tartozhatok, akiknek a munkája egyben a hobbija is, és éppen ezért nagy lelkesedéssel és szenvedéllyel tudom végezni ezt a munkát, amiben diákjaim pozitív visszajelzései is megerősítenek. A mindennapi pedagógiai gyakorlatomban igyekszek nagy hangsúlyt fektetni a gyakorlatorientált oktatásra. Ennek részeként például 9. osztályban a heti 3 biológia óra egyikét konstans egész évben laboratóriumban töltjük tanítványaimmal, ahol laborgyakorlatokon keresztül élményalapú saját tapasztalatokon nyugvó tudást szerezhetnek meg. Módszertani eszköztáram egyik sajátos eleme a zoopedagógia, mely a környezeti nevelés terén egy rendkívül jó eszköz arra, hogy a diákoknak számottevő mennyiségben természettudományos ismereteket adjunk át, illetve a természet szeretetére, a biodiverzitás védelmére nevelhessük őket. Ehhez járul hozzá a KG Sulizó, melyben több mint 150 fajt tartunk iskolai keretek között, amelyeket a saját diákjaink gondozzák, így állatvédelemre, felelősségteljességre is neveli őket. Idén 138 kossuthos vett részt ennek a fenntartásában. Ezen kívül külsősöknek, így óvodáknak, általános iskoláknak is tartunk zoopedagógiai foglalkozásokat. Az idei tanévben 40 ilyen foglalkozásra kerül sor, ahol több mint 1000 tanulót láttunk vendégül, akik tanulhattak a természet szeretetéről. A környezeti nevelési portfóliók egy gyönyörű kiegészítés ez a mögöttem is látható tengeri akvárium. Az ilyen és ehhez hasonló fejlesztések nem mehetnének végbe pályázatok nélkül. A munkám kiegészült a tanításnevelés, versenyfelkészítés, tehetséggondozás mellett pályázatok írásával is. Többek között a Shore Open Call Európai Uniós pályázat, a Földbajnokai pályázat vagy a Richter infrastruktúra fejlesztési pályázat is. Tavaly az a megtiszteltetés ért, hogy részesülhettem a Richter FIT ösztöndíjban első alkalommal, ami nem jöhetett volna létre az a közösség nélkül, aminek a része vagyok, és ahol én magam is tanítok. Így azok az eredmények, amelyeket mint felkészítő tanár be tudok mutatni, tehát nagy mértékben a diákjaimnak is köszönhetőek. Éppen ezért úgy gondoltam, hogy én is szeretnék hozzájárulni a közösségünknek az előmeneteléhez, hiszen ők tették lehetővé számomra is ezeket az eredményeket. Ugye a tavalyi teljes ösztöndíjamat az iskola számára ajánlottam föl, többek között ebben a tengeri akváriumban látható élőlényeket, ebből vásároltuk meg, valamint a sulizó fejlesztésében is számos elem a tavalyi Richter ösztöndíjam felajánlásából valósulhatott meg.
Jövőbeli terveim közé tartozik a következő tanévben elindítandó komplex tehetséggondozó program, mely a zoológia és az angol nyelv kombinációjára épít, de emellett a gyakorlati természettudományos oktatás folytatása is nagyon fontos számomra, így például a labormunka, vagy éppen a 10 környékbeli általános iskolát ellátó öveges labor működtetésének a fenntartása és folytatása. Ezek mellett a versenyfelkészítő és tehetséggondozói munkában nagyon fontosnak tartom a önálló kutatásra építő versenyeken való megmérettetések folytatását is. Az idei tanévben már nem csak telepi biológiai témákban gondolkozok, hanem szeretném ezt laboratóriumi kutatásokkal is kibővíteni.